Ahogy ígértem, bemutattam, hogy mit, mivel és hogyan érdemes használni a Big River családból ahhoz, hogy eredményesek legyünk a folyóvízen. Azonban ezek az eszközök csak akkor válnak a sikeres horgászat zálogaivá, ha megfelelően tudjuk őket használni is. Éppen ezért visszatértem ide a Dunapartra, hogy bemutassam a horgászat technikáját, ami ez esetben legalább annyira fontos, mint az, hogy mit tartunk a kezünkben. Legutóbbi horgászatom óta 1 métert jött fel a Duna vize, így aztán még nehezebb kosár került fel a karabiner annak érdekében, hogy elérjem a halakat. Így azt aztán még nagyobb körültekintéssel kell dobni. Érkezéskor a folyóvízen az első dobás azt a célt szolgálja, hogy belőjük azt, hogy milyen tömegű kosár áll meg bent a mederbe, ahol horgászunk. Ez most 240 g-os, amit felraktam, és mint látható, a spic meg sem mozdul bedobás után, úgyhogy azt hiszem, hogy ez jó lesz. Az első 4-5 dobás az még csali nélkül történik, amolyan etetésféle. Pontos távolságot nem határoztam meg, dobtam egyet ezzel a megtöltött kosárral, amit kényelmesen elérhetek, hiszen tudom, hogy nagyjából olyan 20 métertől már olyan mély a víz, ahol szeretnék horgászni, és aztán nem kell pontosan kimérni a távolságot. Egyet dobtam, leért a vízhez, és akkor ott fog folytatódni a peca. Etetés után az első hal általában jó szokott lenni, úgyhogy bizakodva várom ezt. Hát itt a szélébe azért már lehet engedni a féken. Bentebb nem merem, mert miközben dobtam az úgymond alapozó etetést, jó párszor le is akadtam itt féltávon. Valami úszadék lehet, vagy nem tudom mi, de bosszantó volt, de most ez már túljött azon, így kicsit lazítok a szorításon. Szeretem, amikor első bedobásra már halat fogok, ezért imádom ezeket a dunai pecákat. Itt, ha van hal, az mutatja magát gyorsan. Szép márna. Ez az. Mondtam, hogy az első hal mindig jó. Itt van a szája szélébe a horog. Nem nyelte túl mélyre, pedig jó hosszú az előke, 80 centi. Íme a folyóvizeink legfürgébb hala, a márna. Derekasan küzdött.
Aki horgászni tud, az dobni is tud, mondta Hűbele Balázs, és a következő mozdulattal háromfelé törte vadiúj botját, és utána a blokkal dühösen garanciáért kiáltott. Számtalan ilyen történetet hallottam, amelynek a nagy része megelőzhető lenne egy kis odafigyeléssel. Egyrészt a dobásra való odafigyeléssel, másrészt pedig az idefigyeléssel. Nem véletlen az, hogy mi minden új termékünket részletesen bemutatjuk. Bemutatjuk a használatukat is. Azért, hogy aki új eszközt vásárol, az tisztában legyen azzal, mivel áll szemben, és ne érje meglepetés a vízparton. Ez jelen esetben különösen fontos, ugyanis itt nem egy hétköznapi eszközt használunk, hanem egy olyan botot, amellyel akár komoly ösztönökosat is el lehet dobni. Ha itt valami baj van, az könnyen járhat sérüléssel is, ugyanis egy 300 g-os megtöltött kosár már tud ám nagyot koppanni a fejem. Egy szó mint száz, szeretném nektek bemutatni, hogyan lehet nagy tömegű kosarat biztonságosan eldobni a Big River Feeder botokkal. Az első és legfontosabb, hogy higgyünk benne, hogy a bot kibírja. Ezek a pálcák ugyanis arra lettek kitalálva, hogy terheljük őket. Az extra kemény karbonszövet, a dupla alátámasztásos gyűrűk a spictagon mind azt a célt szolgálják, hogy ezeket a nagy nehéz kosarakat be tudjuk dobni. Ha hiszünk benne, akkor ez menni is fog. Ezzel a bottal a megfelelő dobás technológia nagyon hasonlít arra, amit versenyen alkalmazunk a gyorsaság miatt. Itt azonban nem a sebesség a lényeg, hanem a dinamizmus. Az a fontos, hogy ezt a nagy tömegű kosarat megtöltve ne állóhelyből indítsuk útnak, hanem folyamatosan mozogjon, mielőtt eldobjuk. A dobást egyébként szépen lassan kell kivitelezni, nem szabad semmiféle hirtelen mozdulatokat tenni, meg is mutatom. Érdemes feltekerni magunk előtt a végszereléket nagyjából 1 méter 20 centire a spictől, és szépen lassan elindítani a dobást. Ilyenkor még szépen lassan hátraengedjük, és folyamatosan gyorsuló mozdulattal indítjuk útnak a kosarat. Ez igen. Megint egy jó halnak vágtam be. Ilyenkor érdemes fölfelé kényszeríteni a márnát a fenékről, mert bedugja a fejét a kövek közé, és egyrészt az okoz halvesztés, másrészt pedig, ahogy furja lefelé magát, a bognártüskéje elvágja a zsinort, az előkét, plusz ugye bemehet az uszadékok közé is, de ez most meglepő, hogy ilyen gyorsan kijött ide a szélébe. Hát, hogy csak az első reakciója volt ilyen vehemens. Megvan. Ez azért már egy mutatós szebbecske márna. És érdekes, hogy ő se nyelte mélyre, de itt úgy meg tud akadni itt a erős húsos szájába a horog, hogy elég lehet kiszedni. De hát mondjuk azért látszódik, hogy nem kispályás a hal, komoly szája van. Itt azért kemény terepen kell neki élelmet szereznie. Érdemes szemügyre venni, hogy micsoda uszonyokkal rendelkezik azért ez a hal. Csupa izom teste mellé még párosul ez a komoly hajtómű, ezért nehéz őket megfogni. Nagyon szép hal. Az ilyen nagy tömegű kosarak dobálásakor nem érdemes a lendítéskor komoly erőt belevinni, ugyanis ezek a nagy terhek, ezek megállíthatatlanul repülnek befelé. Pedig meg kell őket állítani, ugyanis az eredményes folyóvízi horgászat egyik titka a pontosság. Ezt legkönnyebben kiakasztott zsinórklipsszel lehet elérni. Az összes módszernél, de ennél a technikánál aztán tényleg nagyon fontos, hogy a bottal a kosár vízbeérése előtt lassítsuk a végszereléknek a repülését, és mintegy tegyük rá a vízre. Hogyha nem így járunk el, akkor ennek a nagy tömegnek a belefeszülése a zsinórba, ez szakadás jelenthet, vagy rosszabb esetben a klipszünk kiszakadhat a helyéről. Tudom, hogy van rajta 2, de azért inkább vigyázzunk rá.
Tehát maga az eldobás az már megy. Szép lassan, és akkor mielőtt vízre ér, már ilyenkor érdemes hátratenni a botot, és szépen lassan ráhelyezni a vízre ezt a szép nagy kosarat. Ígyni. Folyóvízi horgászatnál az etetőkosár beüttatása még csak egy dolog. Érdemes arra is odafigyelni, hogy a becsobbanástól egészen a fenékig követni kell magát a végszereléket. Ezt folyamatosan feszesen tartott zsinórral kell végrehajtani, és amikor a kosár ledöccen a fenékre, akkor a botspic látványosan visszalazul. Ekkor a maradék zsinórt be lehet csalni, és szépen letenni a botot a botvillára, és folyamatosan várni a kapást. A botokon látható dobós újtartományt érdemes mindig betartani, de mi van akkor, hogyha az eredményesség felülírja ezt? Mi van akkor, ha rákényszerülünk arra, hogy bevessük a legnagyobb ösztömegű Haldorado Big River kosarat, amely önmagában 300 g-ot nyom? Ez könnyen bekövetkezhet, ugyanis a mai nap folyamán is egyre erősebb a sodrás. Árhullám jön, ami tolja a vizet, ezáltal reggel a 240 g-os kosár, ami megállt, az most arra 270 g-osra hízott, hiszen azt tudom abban a pontban megállítani, ahova egész nap horgáztam. Na de mi van akkor, ha ez tovább erősödik? Akkor bizony fel kell raknom ezt. Ennek a kosárnak az össztömege megtöltve ugyanis eléri a 370 g-ot, sőt valószínűleg meg is haladja azt. De viszont a botomnak a dobósúly tartomány értékének a felső határa az 350 g. Akkor ezt most már nem dobhatom be vele? De bizony be lehet dobni, csak fokozottan körültekintőnek kell lenni. Azt javaslom mindenkinek, hogy először a dobósúly tartomány belüli értékeket vegye figyelembe, és akkor a kosárral dobjon, amekkora a határon belül van. Ezt a méretű kosarat már csak akkor vegye elő, hogyha feketeöves a dobás terén, és nagy biztonsággal tudja használni ezeket a felszereléseket. Viszont most szeretném nektek megmutatni, hogyan lehet ezt a legnagyobb tömegű kosarat bedobni biztonságosan a Big River bottal. Azt nyilván mondanom se kell, hogy ezt csak a 390-es RXH bottal érdemes már bedobni. Szóval lekerül a 270 g-os kosár, ami már alapvetően is egy szörnyeteg, és most felteszem ezt a 300 g-osat, ami megtöltve közel 380 g volt. Így nagyon fontos, hogyha már ilyen extrém tömeget dobunk, hogy az orsó fékét dobás előtt ellenőrizzük, hogy satura legyen behúzva. Különben, ha megcsúszik, ez ilyen súlynál már tényleg nem játék, és könnyen okozhat súlyos sérülést. Ennél már abszolút nem szabad kapkodni, érdemes ellenőrizni, hogy a botspicére nincsen rátekeredve a fonott dobóelőke, mert az azért eltörheti, és tényleg megfontolt, lassú mozdulatokkal érdemes már csinálni mindent, és ha ügyesek vagyunk, akkor ezzel is meg tudjuk horgászni a kívánt távolságot. Csak, mint mondtam, ez már különös odafigyelést igényel.
egy újabb gyönyörű szép dunai márna. Az extrém nagy tömegű kosarak kitekeréséhez mindenképpen ajánlom a By the Met infrared korrekció legerősebb borsóját, amely nem más, mint a Fine Carb. Ebből is a 6000-es méret az, amelyik kifejezetten jól bírja ezt a megterhelést. Ennek a dobjára jelen esetben 0,22 mm-es szuperszenzitív zsinór került, és ez lett kiegészítve 0,19 mm-es Power Pro fonott dobóelőkével. A végszerelés legfontosabb elemét, a Haldorado Big River Fader kosarat már részletesen is bemutattam, azonban szeretnék pontról pontra is végigszaladni magán a végszereléken a tisztánlátás érdekében. Ugye a fonott dobóelőkén egy ilyen csúszó karabiner van, ebbe kell beleakasztani magát a Fader kosarat, ez itt szabadon csúszik. Ez alá érdemes egy olyan gumiütközőt kötni, amin nem szalad át a forgónak a szeme. Ez alatt található egy nagyon fontos dolog, mégpedig az erőgumi. Ez jelen esetben egy Drenan márkájú powergum, amelynek a hossza olyan 20 cm lehet. Ez úgy van rögzítve a fonott dobóelőkén, hogy az erőgumi mindkét végébe van kötve egy-egy csomó. Fölül ez a csomó ütközteti meg a fonott dobóelőkét, míg alul erre van ráhurkolva a 60-70 centis, de van, hogy egy méteres horogelőke is. Ide egyébként lehet tenni Fader gyors kapcsolat, ez meggyorsítja az előkecserét, de jobban szeretem az ilyen egyszerű, letisztult megoldásokat, amelyek garantáltan gubancmentesek. Itt van már kint a szélébe egy újabb szép márna. Az előbb akadót fogott bent, onnan szerencsére kijött. Remélem, hogy nem tágult ki annyira a seb a szájába, hogy kiakadhat a horog. Érdekes módon a 10-es horgot valamiért már nem vette fel olyan intenzíven, mint reggel. Így felraktam egy 12-eset ugyanebből a fajtából, ebből a Gamakacsi 2260B-ből. És ez valahogy jobbnak tűnik. Érdekes, hogy ezeknek a vadhalaknak ez számít, de leginkább itt nem is arról a mérete számít, hanem annak a súlya, mégpedig az, hogy a csali hogyan libben föl a fenékről, milyen könnyű az a csali, amit bedobtunk. Itt a pici horog a szája szélébe, erről beszéltem, hogy a hosszú előke ellenére se nyeli mélyre. De a lényeg, hogy meg tudtam fogni. Jó kis peca itt ez a Dunán. Szép vagy.
Haldorado Big River etetőanyag családot már részletesen is bemutattam, azonban arról még nem esett szó, hogy most a horgászat közben melyiket használtam. Talán nem nehéz kitalálnotok, ugyanis tulajdonképpen csak márnát láthatok a filmben, ez azért van, mert csak márnát fogtam. Úgyhogy nem meglepő, hogy ezen a horgászaton és az előzőn is a Haldorado Big River fürgemárnát használtam, ez volt bekeverve, kevés sajtos, bajszos aromával megízesítve. Meghökkentő volt, hogy mennyire gyorsan reagáltak a márnák erre a keverékre, szinte az első dobásra már ott volt a hal, egészen az utolsóig, tehát ott is tartotta őket. Csontival volt egyébként felturbózva ez, tehát a kosárban még nagy adag csonti került, úgyhogy ez a fürgemárna az őszi horgászatok egyik favorit kajája nálam. Ezzel válik teljessé a Big River rendszer, amelynek a használatával bárki eredményes folyóvízi horgásszá várhat. Úgyhogy ha kedvet kaptatok hozzá, gyertek, a nagy folyó vár titeket is!